What should I do? We are going through systematically Bhagavad Gita. Mm-hmm. Right now we are approaching 4th chapter. 4th chapter. And we just finished with the 3rd chapter, 30th verse. So you're approaching the 4th chapter, but yeah. You're still in the 3rd chapter. Yes, at the end of the 3rd. The verse 31. You do one verse, or you read a few verses and usually talk about read one verse and just point out some information, maybe from the purport, or just talk about it and then go forward. And then go forward, usually. Mm-hmm. And we're on verse 30 today. 31st. 31st verse. Okay, what we're going to do Azt fogjuk csinálni, is we're going to read olvasni fogunk the verses up to this verse in the 3rd chapter. a verseket, amik eddig a versek vannak a 3. fejezetben. Let's chant this together, Sanskrit. Mondjuk együtt a szanszkritot. Ready? The 31st. No. The First. Az első vers. Arjuna uvacha jayasi chet karmanaste matha buddhir janardana tat kim karmani godeva niyojayasi keshava vyamisheni vavakyena buddhim mohayasi vame tadekam vadanishchitya yena shreyoham apniyam Shri Bhagavan Vavacha Lokesmin Vivida Nishtha Pura Prokta Mayanaga Jnana Yogena Sankhyanam Karma Yogena Yoginam Na Karmana Manarambam Naishkarmyam Purushoshtate Nachasanyasanadeva Siddhim Samadigachati Nahi kaschit kshanam api jatu tishtyatya karmakrit karyate yavashak karma sarva prakritityargunai karmendriyani samyamya yaaste manasasmaran indriyartham vimudatma mityachara sa uchyate yasvindriyani manasa Niyamya Rapaterjuna Karmendriyai Karma Yogam Asakta Savishishyate Niyatam Kuru Karma Tvam Karma Jayo Karmanaha Sharira Yatra Vichate Naprasidyet Karmanaha Jagyartat Karmanam Yatra Lokoyam Karmabandhana Tadarkam Karmam Deya Mukta Sangha Samachara Sahaya Jagya Praja Srishtva Puruvacha Prajapati Aniha Prasavishyatvam Eshavos Krishnamatu Divan Bhavyatanena Te deva bhavayantu vaha parasparam bhavayanta shreya paramavakshata ishtanam bhogani vo deva dasyante yagyavavitaha tayadata apadayayyo yo bhukte snena eva saha yagyashishtashanas santo Muchyante sarakil nishahai Bhunjate te tvakam papa Ye pachantatmakarana Anad bhavanti bhutani Parjanyat manasambhava Yagya bhavati parjanyo Yagya karma samudbhava
karma brahmodbhavam vidi brahmachara samudbhavam tasmat sarvatam brahma nityam yagye pratisthidam evam pravartitam chakram nanuvartayati yayaha agayor indriyaramo mogam parthasya jivati yasvatmaryadeva syad atmatritasya manavaha atmayeva cha santushtas tasya karyam na vidyate naiva tasya kritenartho na kriteneva kaschana Najasya sarvabhuteshu kaschid artha vyapashrayaha tasmat asakta satam karyam karma samachara asakto yasharam karma param apnoti pushyaha karmanaiva samsiddhim astita janakadayaha lokasangrahamevati sampashyan kartamadasi yad acharati shreshtas tatra devatarojana sayat pramanam kurute lokastad anuvartate name parthasti kartavyam trishu lokeshu kinchana nalabhaptam abhaptavyam varta eva chakarmani Yadiyaham navarteyam jatu karmanyatamavritahvidaha mama vartamanu vartante manushya partha sarvashaha utside yurime loka nakuyam karma chedaham sankarasya chakartasyam upahanyami matujaha Sakta karmanya vidvamso yatha kurvanti bharata kuryat vidvams tatha saktash chakirshu lokasangraham nabhuri vedam janaye ajnanam karmasanginam joshayet sarvakarmani vidvan yukta samacharam Prakrite kriyavanani gunai karmani sarvashaha ahankara vibhudatma kartaham iti manyate tat kavittu mahabaho gunakarma vibhagayoho gunaguneshu vartanta iti matva nasajjate Prakrite gunasambhuna Sajanante gunakarmasu Thana Krishna vado mandan Krishna hinna vacharaya Mayi sarvani karmani Sanyasyadhyatma cetasa Nirashir nirmamo bhutva Yudhyasva vikatajvaraha Ye me tamamidam nityam Anutishkanti manava Shraddhavanto rasuyanto Muchyante te karma vihi. Now, what we're going to do now, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Each one of us is going to read 4 verses. Mindannyian 4 verset fogunk akkor elolvasni. Out loud. Hangosan. From the beginning. And I'll start. And you follow along in your Hungarian, and then read the Hungarian after that, okay? Először én kezdem, utána pedig magyarul, akkor majd olvassátok. Arjuna said, O Janardhan, O Keshava, why do you want me to engage in this ghastly warfare if you think that intelligence is better than fruitive work? My intelligence is bewildered by your equivocal instructions. Therefore, please tell me decisively which will be most beneficial for me. The Supreme Personality of Godhead said, O sinless Arjuna, I have already explained
that there are two classes of men who try to realize the self. Some are inclined to understand it by empirical, philosophical speculation, and others by devotional service. Not merely by abstaining from work can one achieve freedom from reaction, nor by renunciation alone can one attain perfection. Minden ember akaratlanul is arra kényszerül, hogy az anyagi természet kötőrejétől származó tulajdonságai szerint cselekedjék, ezért senki sem maradhat tétlen, még egy pillanatra sem. Aki visszatartja cselekvő érzékeit, ám elméje továbbra is az érzékek tárgyait süt, az kétségkívül becsapja magát. Az ilyen embert kétszínűnek hívják. Az az őszinte ember azonban, aki elméjével uralkodni próbál cselekvő érzékein, és ragaszkodástól mentesen a karma jóga gyakorlásához lát, Krishna tudatban, sokkal kiválóbb nála. Hajtsd végre előírt kötelességed, mert az jobb a tétlenségnél. Az ember még anyagi testét sem képes fenntartani munka nélkül. Az ember végezze úgy munkáját, hogy az Vishnunak ajánlott áldozat legyen, másképp tettei az anyagi világhoz kötözik. Ó Kunti fia, teljesítsd ezért előtt kötelességed az ő örömére, és így mindig mentes maradsz a kötelékektől. A teremtés kezdetén az élő lények ura az emberek és félistenek nemzedékeit teremtette meg Vishnunak szánt áldozatokkal, aztán megáldotta őket, mondván, legyetek boldogok Jagya által, mert ennek végrehajtása majd megajándékoz benneteket mindennel, ami kívánatos a boldog élethez és a felszabaduláshoz. A félistenek, akiket megörvendeztetnek az áldozatok, szintén a kedvetekben fognak járni, és ha az emberek és félistenek így módon együttműködnek, általános jólét köszönt mindenkire. Ha a különféle életszükségletekről gondoskodó félistenek elégedettek a jagya végzésével, ellátnak majd benneteket mindennel, amire csak szükségetek van. Ám bizonyosan tolvaj az, aki úgy élvezi ezeket az adományokat, hogy nem ajánlja fel őket viszonzásképpen a félisteneknek. A bakták megszabadulnak minden bűntől, mert csak olyan ételt fogyasztanak, amit először felajánlottak áldozatgyanát. Mások, akik személyes érzéki élvezetükre készítenek ételt, bizony csak bűnt tesznek. Mindenki teste gabonaféléken él, melyek az esőből származnak. Az eső a jagya végzéséből ered, a jagya pedig az előírt kötelességekből születik. Szabályozott cselekedeteket a védák írják elő, a védák pedig közvetlenül az Istenség legfelsőbb személyiségéből nyilvánultak meg. Következésképpen a mindent átható transzcendens mindig jelen van az áldozati tetteiben. Kedves Arjunám, aki emberi élete során nem követi a védekben előírt áldozatkört, az minden bizonnyal bűnös életet él. De itt egy hiába való, mert csak az érzékkielégítésben élve van. Akkor aki az önvalóban találja meg az örömét, akinek emberi élete az önmegvalósítást szolgálja, és aki egyedül az önvalóban érez teljes elégedettséget, annak nincs kötelessége. Az önmegvalósított embernek nincsen semmi célja előírt kötelességé végrehajtásával, de arra sincs oka, hogy ne végezzen ilyen munkát. Az ilyen ember nem függ egyetlen más élőlénytől se. Ezért az embereknek kötelességből kell cselekednie, anélkül, hogy tettei gyümölcseire vágynak, mert aki vonzódás nélkül cselekszik, az eléri a legfelsőbbet. Előkötelességeik teljesítésével még a királyok, például Janaka, is elérték a tökéletességet. Végre kell hát hajtanod feladatodat, hogy az embereket a jóra terültsd. Bármit tegyen egy nagy egyéniség, a közönséges emberek nyomdokába lépnek, és bármilyen irányadó mértéket szabjon meg saját példájával, az egész világ követi őt. Ó Pritát fia, számomra nincs előírtett a 3 bolygó rendszerben. Semmire sincs szükségem, és nincs semmi, amit el kellene érnem, mégis végzem az előírt kötelességeket. Mert ha én nem végzem lelkiismeretesen az előírt kötelességeket, az emberek minden bizonnyal követnék példámat, ó párta. Ha én nem végzem többé az előírt kötelességeket,
romba dőlnének a világok. Így lennék azok az nem kívánatos népességnek, és ezáltal véget vetnék minden élőlény békéjének. Ahogy a tudatlanok az eredménye vágva végrehajtják kötelességeiket, úgy a bölcs is cselekszik, hogy az embereket a helyes úton vezesse, ő azonban nem ragaszkodik tették gyümölcséhez. A bölcs, hogy ne zavarja meg az előírt kötelességek gyümölcséhez ragaszkodó tudatlanok elméjét, ne tétlenségre buzdítsa őket, hanem az odaadó szellemben, a Krisna tudat fokozatos kifejlesztése érdekében végzett cselekvéssel. A hamis ego által megtévesztett szellemi lélek önmagát hiszi a tettek végrehajtójának, pedig valójában az anyagi természet három kötővel érvényzi azokat. Ó erős karunk! Az abszolút igazság ismerője nem merül el az érzékek és azok kielégítése tettében, mert jól látja az odaadással és a gyümölcseiért végzett munka közötti különbséget. Bewildered by the modes of material nature. Is it my turn? Yes. Bewildered by the modes of material nature, the ignorant fully engage themselves in material activities and become attached. But the wise should not unsettle them, although these duties are inferior due to the performer's lack of knowledge. Therefore, O Arjuna, surrendering all your works unto me, with full knowledge of me, without desires for profit, with no claims to proprietorship, and free from lethargy, fight. Those persons who execute their duties according to my injunctions and who follow this teaching faithfully, without envy, become free from the bondage of fruitive actions. So this is the one we're studying today. So let's read this together, all of us. Olvassuk meg közösen együtt. In English and in Hungarian. Go ahead, you read. Akik kötelességeiket az én utasításaim szerint teljesítik, és hűségesen, irítség nélkül követik ezt a tanítást, felszabadulnak a gyümölcsöző tettek rabságából. Purport. The injunction of the Supreme Personality of Godhead, Krishna, is the essence of all Vedic wisdom, and therefore is eternally true without exception. Magyarázat. Az Istenség legfelsőbb személyisége, Krishna utasításai jelentik az egész védikus bölcselet lényegét, ezért kivétel nélkül mindegyik örök igazság. As the Vedas are eternal, so this truth of Krishna consciousness is also eternal. Ahogyan a védák örökkévalóak, a Krishna tudat igazsága szintén az. One should have firm faith in this injunction without envying the Lord. Az embernek megingathatatlanul hinnie kell ezekben az utasításokban, anélkül, hogy az Úrra irigykedne. There are many philosophers who write comments on the Bhagavad Gita, but have no faith in Krishna. Sok olyan filozófus ír magyarázatot a Bhagavad Gítához, aki nem hisz Krishnában. They will never be liberated from the bondage of fruitive action. Ők sohasem szabadulnak fel a gyümölcsöző cselekedetek rabságából. But an ordinary man with firm faith in the eternal injunctions of the Lord, even though unable to execute such orders, becomes liberated from the bondage of the law of karma. Ám az Úr örök utasításaiban rendületlenül hívő közönséges ember kiszabadul a karma törvényének bilincseiből még akkor is, ha végrehajtani nem is tudja a parancsokat. In the beginning of Krishna consciousness, one may not fully discharge the injunctions of the Lord, because one is not resentful of this principle and works sincerely, without consideration of defeat and hopelessness, he will surely be promoted to the stage of pure Krishna consciousness.
Előfordulhat, hogy a Krisna tudat folyamatát éppen csak elkezdő ember nem hajtja végre teljes egészében az Úr utasításait, de ha nem kritizálja a folyamatot, hanem őszintén, vereséggel és reménytelenséggel nem törődve törekszik tovább, minden bizonnyal felemelkedik a tiszta Krisna tudat síkjára. Om Agyanati Tasya Niranjana Shalakaya Chakshurunnihamena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobishtam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam Mam Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Pujani Nirvishesha Shunyavani Paschasya. This sentence, this last sentence, is one of my favorite sentences in the whole book. Ez az utolsó mondat, ez az egyik kedvenc mondatom az egész könyvben. And it's especially relevant as we're having a Bhagavad Gita class with relatively new devotees. És kifejezetten idevág, mivel most egy olyan Bhagavad Gita órát tartunk, ahol nagyjából új bakták vesznek részt. This is the situation, this is the position of everyone at the beginning of Krishna consciousness. Mindenkinek ilyen a helyzete a Krishna tudatnak kezdetén. It's not possible to follow everything from the beginning strictly. You don't even know everything, what to speak of being able to follow everything. Nem lehetséges, hogy valaki a kezdetektől szigorúan kövessen minden, nem is tudja, hogy mit kéne követni, nem is beszélve arról, hogy hogyan tudná akkor ezt követni. So in this verse and in this purport is the secret. Ebben a versben és ebben a magyarázatban el van rejtve titok. To how to stay. Hogy hogyan tudunk maradni. Srila Prabhupada told us, he knew who we were. Srila Prabhupada elmondta nekünk, hogy ő tudja, hogy kik vagyunk mi. He knew how fallen we are in this Kali Yuga. Tudja, hogy mennyire elesettek vagyunk ebben a Kali Yugában. He knew the tendency of the beginner. Tudta egy kezdőnek a hajlamait. To come strong for some time, but then forced by one's material desires to back off. Hogy lehet, hogy valaki nagyon erősen kezdi az elején, de aztán visszahőköl vagy meghátrál, amikor anyagi vágyakkal újra találkozik. Therefore he told us, now you've come to Vaikuntha. És akkor ezért mondta nekünk, hogy akkor most gyertek el a Vaikuntára. Just don't leave. Csak nem menjetek el. Whatever happens. Bármi történjen. Whatever your mind tells you. Bármi, amit az elméd mond neked. Just stay. Csak maradj. When Gopakumar in the Brihad Bhagavatamrita second part, when Gopakumar finally, after traveling through all the different places in the universe and spiritual world, finally comes to Goloka Vrindavan. Amikor a Sri Brihad Bhagavatamritában, Gopakumar, ugye a második fejezetben, akkor végig utazva, keresztül utazva az egész univerzumon, akkor végig eljut Goloka Vrindavanban. And Krishna embraces him. És Krishna megöleli őt. And anyway, there's much more to it, but I'm just giving you the essence. Sokkal többről van szó, de most csak a lényeget mondom el. And he more or less said, okay, now you're here, now look, just, you want to make me happy. You want to make me happy? Akarsz engem boldoggá tenni? Most, hogy itt vagy? Stay here forever. Akkor csak maradj itt örökre. That's what makes Krishna happy. Ez az, ami Krishnát elégedetté teszi. Here it says here, as the Vedas are eternal, so this truth of Krishna consciousness is also eternal. Ahogy a védák örökek, örökkévalóak, a Krishna tudat igazsága szintén örökkévaló. The mind in the material world is flickering. Az elme és az anyagi világ az nagyon változékony. Restless. Nagyon nyughatatlan. It's always, the soul is always looking for a pleasure and security and something to do that will be permanent. A lélek mindig keresi az élvezetet,
keresi a biztonságot, vagy a menedéket, és keres valamit, amit tud csinálni. And as Krishna points out all through the Gita, and we all have the experience already, it's not possible in this material world És ahogy to find that security. És így Krishna az egész Bhagavad Gitán keresztül többször is rámutat, és ahogy azt saját magunk is tapasztaljuk, ez igazából lehetetlen, mármint lehetetlen megtalálni ezt a fajta menedéket vagy biztonságot. But Krishna consciousness is eternal. De a Krishna tudat az örökkévaló. And if we actually absorb our mind in Krishna consciousness, then our mind becomes peaceful. És hogyha elmerítjük a tudatunkat a Krishna tudatban, akkor az elménk meg fog nyugodni. It becomes satisfied. Akkor elégedetté fog válni. Therefore, a little earlier, before, when we were reading the verses, we came to the verse that said, number 17. But for one who takes pleasure in the self, whose human life is one of self-realization, and who is satisfied in the self only, fully satiated, for him there is no duty. 17. versből ugye azt mondta Krishna, hogy ám aki az önvalóban találja meg örömét, akinek emberi élete az önmegvalósítás szolgálja, és aki egyedül az önvalóban érez teljes elégedettséget, annak nincs kötelessége. The self-realized person has no purpose to fulfill in the discharge of his prescribed duties, nor has he any reason not to perform such work, nor has he any need to depend on any other living being. Aki elérte az önmegvalósításának ezt az állapotát, annak nincsen semmi olyan kötelessége, amit végre kéne hajtania, vagy nincsen semmi olyan, amit ne kellene megcsinálnia, és igazából igen, ennyi. So this is the essence of this purport also. Ennek a magyarázatnak szintén ez a lényege. We should have firm faith in this injunction, this principle. Ebben az elvben, vagy ebben az utasításban nagyon erős hitünknek kell, hogy legyen. And then Krishna admits that he also doesn't have any reason to do anything in this material world. És Krishna szintén beismeri, hogy számára nincsen ok, hogy neki bármi miatt cselekednie kellene ebben a világban. He says, there's no work prescribed for me within all the three planetary systems, nor am I in want of anything, nor have I need to obtain anything, and yet I am engaged in prescribed duties. Krishna mondja, hogy a 3 univerzumban számomra nincsen olyan kötelesség, amit nekem el kellene végeznem, ugyanakkor nincsen semmi, amire nekem szükségem lenne, de még mindig, akkor végzem előírt kötelességeim. Because he's the leader of everyone. Mert ő mindenkinek a vezetője. He's setting the example. Ő adja a példát. And as he sets the example, others will follow. És ahogy ő példát állít, akkor mások természetesen azt fogják követni. So when we surrender to Krishna, we become Krishna's representatives. Amikor meghódolunk Krishnának, akkor Krishna képviselőjévé válunk. And therefore people will look to us. És Krishna, akkor az emberek pedig fognak minket figyelni. Even your new devotees. Még akkor is, hogyha új bakták vagytok. When you go out in public and they see you in dhoti and sari and tilak. Hogyha kimentek a nyilvánosság elé, és akkor mutatkoztok dhótiban, száriban vagy tilakban. Chanting. Énekeljétek el a szennevet. Dancing. Táncoltok. Having a good time. Jól érzitek magatokat. Joyful. Boldogan. Blissful. Elégedetten. No worries. Nincsenek aggodalmak. No cares. Nincsen semmivel nem kell törődni. Why? Miért? Because we're doing the supreme duty. We're doing what the whole system of material activities in this material world is aiming for. We're doing. Azért, miért van ez? Azért, mert azt a dolgot csináljuk, amire az egész, tehát a legfelsőbb dolgot csináljuk, amire az egész anyagi univerzum is végső soron irányul. So the whole Bhagavad Gita is Krishna convincing Arjuna to do his duty
but not for material purposes. Az egész Bhagavad Gita arról szól, hogy Krishna próbálja meggyőzni Arjunát, hogy végezze az anyagi kötelességeit, de nem anyagi célok érdekében. To do his duty because he wants him to do it, first of all. Hanem csinálja azért ezeket, mert ő szeretné, hogy ezeket megcsinálja. And because it's the right thing to do. És mert ez a megfelelő dolog, amit kell csinálni. So this sentence at the end of this purport is extremely important. Szóval ennek a magyarázatnak az utolsó mondata, ez nagyon-nagyon fontos. In the beginning of Krishna consciousness, one may not fully discharge the injunctions of the Lord, but because one is not resentful of this principle and works sincerely, without consideration of defeat and hopelessness, he will surely be promoted to the stage of pure Krishna consciousness. Előfordulhat, hogy a Krishna tudat folyamatát éppen csak elkezdő ember nem hajtja végre teljes egészében az utasításait, de ha nem kritizálja a folyamatot, hanem őszintén, vereséggel és reménytelenséggel nem törődve törekszik tovább, minden bizonnyal felemelkedik a Krishna tudat síkjára. So what does it mean? Because one is not resentful of this principle. Mit jelent az, amikor azt mondja, hogy az ember nem kritizálja ezt a folyamatot? Yes. Szilárd marad a folyamat végezésében, és nem a hibákat próbálja megkeresni a folyamatban, hanem csak gyakorol. He is staying steady in practicing the process and not trying to find faults in the process. Yeah. It means that what's the principle? Mi az elv? What's the principle that you're not supposed to be resentful of? Mi ez az elv, mi ez a folyamat, amivel szemben nem szabad ellenségesnek lenni, vagy kritikusnak lenni? What the Guru says. The principle is that you have to follow. Az elv az, hogy követni kell. That's the principle. Ez az elv. So, and it says you shouldn't be resentful of the principle because in the beginning you can't always follow perfectly. És azért mondja, hogy akkor nem szabad ellenségesnek lenni ezzel az elvvel, mert kezdetekben az ember nem tud maradéktalanul követni. So to stay in Krishna consciousness, even though in the beginning we may not understand everything perfectly, or we may still from time to time be restless or whatever. És annak ellenére, hogy akkor kezdetekben lehet, hogy nem vagyunk mindig kiegyensúlyozottak, vagy nagyon nyughatatlanok vagyunk. The key thing to remember is not to be resentful of the fact that I do have to follow in order to actually get to the goal. Even though I can't do it right now, I shouldn't be resentful of the fact that I need to do that. Szóval annak ellenére, hogy most még lehet, hogy képtelen vagyok arra, hogy teljes mértékben kövessek, akkor mégsem szabad ezzel a követéssel szemben kritikusnak vagy ellenségesnek lennem, mert tudnom kell azt, hogy végső soron nekem arra van szükségem, hogy megtanuljak követni. And that's what freedom from envy means. És ezt jelenti azt, hogy mentesnek lenni az irítségtől. No? That's what freedom from envy means. Ezt jelenti az irítségtől való mentesség. As long as there's some envy in the heart, amíg az embernek irítség van a szívében, then when we're asked to do something by the authority, and we actually want to be the authority. Akkor amíg mondjuk az autoritás megkér minket valamire, de igazából mi akarunk lenni az autoritás. Then when we're told you have to do this, then we'll feel some resentment. Amikor mondják nekünk, hogy ezt és ezt kéne csinálni, akkor ellenségeskedést fogunk, vagy ellenséget fogunk érezni. So this is what Krishna is asking us to do, and what Prabhupada is asking us to do in this purport, is to put on hold those feelings. Don't respond to those feelings, even though you have them. Krishna és Prabhupada akkor ezt kéri tőlünk ebben a versben és ebben a magyarázatban, hogy ezeket az érzéseket tegyük félre. Még annak ellenére is, hogy bennünk vannak, akkor csak tegyük félre ezeket az érzéseket, és ne ezek szerint viszonyuljunk. And eventually we have to give up those feelings. És végül pedig végső soron fel kell adnunk ezeket az érzéseket. Because it's those feelings that cause us to hesitate.
Mert ezek az érzések, amik arra készítenek bennünket, hogy habozzunk. And when we hesitate, then we withdraw from the principle or the activity of performing sacrifice. És amikor így habozunk, akkor visszavonjuk magunkat attól az elvtől, hogy nekünk áldozatot kell hozni, áldozatot kell végezni. If we continue to serve, hogyha folytatjuk a szolgálatot, sincerely, őszintén, what does sincerely mean? mit jelent az őszintesség? It means without personal motive. If we're sincere when we're doing a service for someone else, if we're sincere, we're doing the service for that person, to please that person, not for myself. Őszintesség azt jelenti, hogy egyéni motiváció nélkül, hogyha őszintén szolgálunk valakit, akkor az azt jelenti, hogy őt akarjuk szolgálni, és nem saját magunkat. Not for selfish motives. És nincsenek ott önző érdekek. And that's what it, yeah. Az elején, de az elején ott én legalábbis azt tapasztalom, hogy van. Tehát, But actually, I feel them there in the beginning. Yes. Igen. And that's what it's saying here. És pont ezt mondja itt. In the beginning of Krishna consciousness, we may not fully discharge the injunctions of the Lord. Hogy a Krishna tudat elején lehet, hogy nem vagyunk teljes egészében képesek arra, hogy kövessük ezeket az utasításokat. So then, but then the goal is to give up that feeling of resentment that eventually you're going to have to follow in order to succeed. De a cél az, hogy ezt a fajta ellenállást, vagy ezt a fajta hajlamot akkor az ember idővel fel tudja adni, mert ennek a feladása és az, hogy az ember tud követni, az fog neki fejlődés adni a lelki életben. And that's the way forward to sincerity. És az őszintesség felé egy ilyen módon lehet haladni. You see how the thought is so beautifully written by Prabhupada, how one thing follows right from another. Látjátok, hogy milyen szépen fűzi össze Prabhupada, hogy egyik következik a másik. You're in the beginning of Krishna consciousness. A Krishna tudat elején vagy. You may not always be able to follow. Lehet, hogy nem tudsz mindig követni. But if you don't resent that fact, de hogyha nem vagy ellenséges vagy kritikus ezzel szemben, vagy ezzel kapcsolatban, then you become sincere. Akkor őszintévé tudsz válni. And what is sincerity? You work, you serve without feelings of resentment or consideration of defeat or hopelessness. Ez pedig őszinte azt jelenti, hogy egy olyan módon dolgozol, vagy olyan módon szolgálsz, hogy nincs ott a kritikának, vagy ennek az ellenséges érzelemnek a jelenléte, és nem számolsz a vereséggel, vagy a reménytelenséggel. In the material world, we always judge whether we're going to be successful or not by whether we get the fruit. Az anyagi világban mindig az alapján ítéljük meg azt, hogy sikeresek vagyunk-e vagy sem, hogy megkapjuk a gyümölcsöt vagy sem. Whether we succeed. Hogy sikeresek vagyunk. But devotional service is not like that. De az odaadó szolgálat nem így működik. There is no failure. Itt nincsen elbukás. But one has to serve. De az one has to embernek try. You szolgálnia have to kell. try sincerely. Az embernek őszintén kell próbálnia szolgálni. We're used to pleasing the other person by getting the result. Ahhoz vagyunk hozzászokva, hogy azáltal teszünk elégedetté. By succeeding. Azáltal teszünk elégedetté valakit, hogy eredményt produkál. This is a very deep principle, and it's very sweet. Ez egy nagyon mély elv és nagyon édes. Prabhupada used to give the example of Jatayu. Prabhupada mindig Jatayunak a példáját adta. You know who Jatayu is? Tudjátok ki volt Jatayu? Jatayu is a bird. Jatayu egy madár. Not an ordinary bird, huge, kind of like king of the birds. Not king of the birds, but a very, very strong, powerful bird. Egy óriási madár volt, nem a madaraknak a királya, hanem majdnem, és egy nagyon erős madár volt. And he was a great devotee of Lord Ramachandra. És az Úr Rámachandrának volt nagy baktája. So when Ravana stole Sita, amikor Ravana elrabolt a Szitát, he was flying through the air, éppen with Sita. ugye repült el a levegőben Szitával, And Jatayu saw this. és Jatayu látta mindezt. He said, "Stop! You can't do this. Azt mondta, hogy állj meg, ezt nem teheted. You can't steal my Ram's Sita." Nem lophatod el azért Rámamnak a Szitáját. And he attacked Ravana. És megtámadta Rávanát. Now, Ravana was a huge Rakshasa demon. Rávana egy hihetetlen óriási Rákshasa démon volt. Powerful. Nagyon erős volt. All kinds of mystic powers.
mindenfajta misztikus képességgel rendelkezik. Jatayu was just a bird. Jatayu pedig csak egy madár volt. He was no match for Ravana. Nem volt megfelelő partner egy Rámana elleni küzdelemben. But he tried. De még mindig megpróbálta. He was not afraid. Nem félt. He tried sincerely. Őszintén próbálta. And Ravana killed him on the spot. És Ravana azon nyomban megölte. So one might say, oh, he failed. Valaki azt mondhatná, hogy jó, hát ő elbukott. But when Ram came there, because he came not long after that, and he found Jatayu. De amikor Ráma arra jött nem sokkal azután, és megtalálta Jatayut, and his heart melted akkor megolvadt a szíve. with love. Szeretettel. And he personally held the Jatayu in his arms and performed the proper rituals and proper memorial and proper services for a slain hero. És ő saját kezében tartotta Jatayut, és ő saját kezűleg végezte el a halotti szártartást és a tisztelet megadását, ami ilyenkor van. And Jatayu's life became perfect. És Jatayu élete egy ilyen módon tökéletessé vált. He attained the spiritual kingdom. Elérte a lelki birodalmat, lelki királyságot. So materially, physically, he didn't win. Anyagi szempontból, fizikailag nem nyert. He wasn't victorious over the enemy. Nem volt győzedelmes az ellenség fölött. But he pleased Lord Ram. De elégedetté tette Rámát. And that is the principle that's being discussed here. És itt is erről az elvről van szó. He wasn't considering whether he was going to be defeated or not. Nem azon gondolkozott, hogy le fogják-e győzni, vagy sem. He wasn't hopeless. Nem volt reménytelen. Thinking, oh, this is such a big enemy. I'm not going to be able to defeat this enemy. He didn't think like that. He just tried sincerely. Nem arról volt szó, hogy akkor ott állt, és akkor gondolta, hogy jó, hát akkor az ellenség, hogy nem fogom legyőzni, hanem csak őszintén megpróbáltam. When you leave the confines of this temple, which is so sweet and so clean and so, blissful on every level. Amikor valaki elhagyja ennek a templomnak a területét, ami annyira édes, annyira csodálatos és annyira örömteli. And you go out there and you see the numbers of persons that are in illusion. És látod az ember tömegeket, akik illúzióban vannak. And the odds against us. The odds against us means the chances of us succeeding to spread Krishna consciousness and make the world Krishna conscious is such a small possibility. És az esélye annak, hogy át tudjuk terjeszteni a Krishna tudatot, az annyira parányi. We're so tiny in number. Számukban olyan kevesen vagyunk, we're not so materially expert in so many ways. Anyagi szempontból nem vagyunk annyira szakértői a dolognak. Yeah. But we shouldn't consider those things. We should go out and we should try our best. De nem szabad ezeket a dolgokat nem ezeken kell gondolkozni, hanem akkor ki kell menni és meg kell próbálnunk mindent tőlünk telhetőt. Without attachment to the result, we should simply try out of love for the people and out of love for our spiritual master, out of love for the devotees and for Krishna. Ragaszkodástól mentesen, szeretetből, szívből, akkor csak ki kell menni, és meg kell próbálnunk megtenni mindent az emberekért, a baktákért, a lelki tanítómesterünkért és végső soron Krishnáért. Now, there's another verse that we read when we read the verses leading up to this verse in this chapter. Van egy másik vers, amit olvastunk a versek között, amikor ezelőtti verseket olvastunk. It is very important. Ami szintén nagyon fontos. 15. Ez a 15-ös vers. Karma brahmodbhavam vidi pramakshara samudbhavam tasmat sarvagatam brahma nityam yagye patishtitam. Regulated activities are prescribed in the Vedas, and the Vedas are directly manifested from the Supreme Personality of Godhead. Consequently, the all-pervading transcendence is eternally situated in acts of sacrifice. A szabályozott cselekedeteket a védák írják elő, a védák pedig közvetlenül az Istenség legfelsőbb személyiségéből nyilvánultak meg.
Következésképpen a mindent átható, transzcendens mindig jelen van az áldozati tettekben. So this is the eternal principle, Ez az örök elv, that when we engage our senses and our mind, amikor az érzékeinket és az elménket elfoglaljuk, sacrificing our energy azzal, hogy áldozzuk az energiánkat for the pleasure of another person, egy másik személynek az elégedettsége érdekében, out of duty, kötelesség miatt, any duty, any sacrifice, bármilyen fajta kötelesség szempontjából, vagy bármilyen áldozat szerint, then we feel better. akkor jobban érezzük magunkat. My mom used to say, it's better to give than to receive. Anyukám mindig mondta régen, hogy jobb adni, mint kapni. Your mom ever used to say that? Anyukátok is mondta ezt? Huh? All of our moms say that. Minden anyuka ezt mondja. It's Vedic knowledge coming down through the system of motherhood. Ez a védikus tudás, ami az anyaláncolaton keresztül száll el. We don't have to give up all the instructions we've been given in the material world. Nem kell minden utasítást feladnunk, amit az anyagi világban szereztünk, vagy kaptunk. Because some of them come from the Vedas. Mert néhányuk a védákból származik. You know? And the reason is, és ennek az oka az, because when you just do that, when you just try to do that, hogy amikor az ember ezt megteszi, vagy csak próbálja megtenni, you feel better. Jobban érzi magát. And why do you feel better? És miért érzed magad jobban? Because you come in contact with Krishna. Azért, mert kapcsolatba kerülsz Krishnával. Because here it says that Krishna is present in the act of sacrifice. Mert itt mondja, hogy Krishna, ő jelen van az áldozati tettekben. Pratishtitam is the word. Nityam jagye pratishtitam. Eternally, yagye, in sacrifice, pratishtitam, is situated. Sarvagatam Brahma, the supreme truth. Szóval mindent átható igazság örökké jelen van az áldozatokban. And when you apply that principle to Krishna personally, és amikor ezt az elvet személyesen Krishnával kapcsolatban alkalmazod, then not only do you feel relieved and satisfied and more peaceful, akkor nem csak az ember megkönnyebbülést, boldogságot vagy békét tapasztal, but you taste ecstasy. De igazából extázist ízlel. You taste the personal presence and the personal company of Krishna. Az ember megtapasztalja Krishnának a személyes jelenlétét és a személyes társaságát. So the Bhagavad Gita is the summary of all the Vedic literatures. A Bhagavad Gita minden védikus írásnak az összefoglalása. In other words, everything is there. Más szavakkal minden benne van. And as Krishna is convincing Arjuna to surrender to him, És ahogy Krishna győzi meg Arjunát arról, hogy hódoljon meg neki, he gives all these different arguments. ezeket a különböző érveket hozza föl. And all these different arguments conform or summarize the different ways and different kinds of sacrifice and a different proper way to think and behave in this material world according to the Vedas. És ezek a különböző érvek pedig felsorolják azokat a különböző áldozati módszereket, amik a védákban találhatók, vagy beszélnek azokról a különböző megfelelő viselkedési formákról, amiket az embernek végeznie kell az anyagi világban. He even, at one point, he even says, it's in the second chapter, in the chapters that summarizes the whole thing, summarizes the whole teaching. Ugye van a második fejezetben egy vers, ugye a második fejezet az arról szól, hogy összefoglalja benne az egész tanítást. He says, if you don't fight, then, the other warriors are going to think that you're just a coward. És mondja, hogy ha nem fogsz harcolni, akkor az összes többi harcos azt fogja gondolni, hogy csak egy tehénpásztor vagy. And then they're going to speak harsh words to you. És kemény szavakkal fognak téged illetni. And what could be more painful for you, a Kshatriya warrior? És egy kshatriya harcos számára mi lehet ennél fájdalmasabb? A great hero. Egy nagy hős számára. A kirtin chapi bhutani katyin tebiyam sambhavita sajakritir madarat adaritjate. For one who has been honored like you are, you are considered by in the world the greatest bowman in the world. Ugye ebben a világban
akkor szóval egy olyan harcos számára, mint amilyen te vagy, akit a legnagyobb íjásznak ismernek az egész világon. He's appealing to his false ego. Ez azért megérinti a hamis egóját. You know? And what's going to happen? You know, these great warriors, they're going to think, hey, right, you're going away to go to the forest, right? You know, you have a higher principle, right? Szóval igen, akkor biztos csak úgy elmész az erdőbe, mi? Akkor biztos, hogy vannak magasabb rendű elvek. But we know why you're going, because you see this? De mi tudjuk, hogy miért mész You can't el. stand in front of this, right? Mi tudjuk, hogy azért mész el, mert ezelőtt nem tudsz megállni. What kind of warrior are you? Szóval te milyen harcos vagy? Mondd már meg. Unique. Egyedülálló. Right? Madarat atarichite. For you to hear that is like worse than death. Számodra ezt hallani, az még a halálnál is rosszabb. And if that isn't bad enough, because you are a warrior and it is your nature, you'll go to the forest and you'll find somebody to fight there. És ha ez még nem elég kellemetlen, akkor mivel egy harcos vagy, és az a természeted, akkor csak elmész az erdőbe, és majd ott találsz valakit, akivel harcolnod kell. Because that's your nature. Mert ez a természeted. What are you doing? Szóval mit csinálsz? So in this way, Krishna appeals to Arjuna on all levels, Ez material and spiritual. itt Krishna minden szinten, akkor így érvel Arjunának, anyagi és lelki szinten egyaránt. You know, so not every instruction that Krishna gives in the Bhagavad Gita is directly for us as pure devotees. Mint tiszta bakták számára, akkor nem minden egyes utasítása a Gítában, ami közvetlenül nekünk szól. But if we actually follow Krishna's instruction at the end and surrender to him, De hogyha igazából követjük Krishnának az utasításait, és a végén meghódolunk neki, then all the results of all these other activities, we get the results of all the other activities, of following all the Vedic scriptures. akkor mindezeknek a különböző folyamatoknak a követésének az eredményét akkor meg fogjuk kapni a végén. Therefore, the happiness, the peace, the satisfaction, the ecstasy, we get everything all at once. Szóval egyszerre megkapunk mindent, megkapjuk a boldogságot, a kiegyensúlyozottságot, a békét, mindent, extázist. Therefore, Prabhupada says here, in the beginning you may not be able to follow everything, Ezért Prabhupád mondja, hogy lehet, hogy kezdetekben nem fogsz tudni mindent követni, but that shouldn't bother you. You should do it anyway. de ez ne zavarjon téged, inkább csak csináld. You should try to serve Krishna sincerely. Csak próbáld szolgálni Krishnát őszintén. Never mind the prospect of defeat. Sose foglalkozz azzal, hogy esetleg vereséget szenved. Never mind how hopeless it may seem in the beginning. Soha ne törődj azzal, hogy mennyire reménytelennek tűnhet az elején. And in fact, as you advance, it gets more and more hopeless. De az is egy tény, hogyha már a tényeknél vagyunk, hogy ahogy az ember fejlődik és halad előre, akkor egyre reménytelenebbé válik. I mean to say, it's not hopeless, but we feel like it's hopeless. Mármint nem reménytelen, de úgy érezzük, hogy reménytelen. Because this humility that's being discussed here, this freedom from envy and this humility, like Jatayu, he was humble and he was a servant and he tried. Mert ez a fajta alázat, vagy ez a fajta hangulat, amiről itt olvashatunk, ez, mint például Jatayu, akkor ő csak őszinte volt, alázatos, és megpróbálta. And his success was not in defeating Ravan. His success was in pleasing Ram. Szóval az ő sikere nem abban volt, hogy legyőzte Rávanát, hanem abban rejlett, hogy elégedetté tette Rámát. In the very beginning, that verse. Krishna says to Arjuna, right after Arjuna surrenders, Nahi
Tapashyami mama pinudyad yach chokam uch choshin indriyanam avakyamomau asapatnamridam rajam suranam apichari pakyam. This is the end of the doubt. I can find no means to drive away this grief which is drying up my senses. I will not be able to dispel it, even if I win a prosperous, unrivaled kingdom on earth with sovereignty like the demigods in heaven. What is the verse? 8th verse, 2nd chapter, 8th verse, and then. Második fejezet, 8. vers. Nem tudom, hogyan üzem el ezt a bánatot, amely kiszikkasztja érzékeimet, és melyet legyőzni nem leszek képes, még akkor sem, ha egy páratlan, virágzó, földi királyságot nyerek, olyan korlátlan hatalommal, mint a félistenek a mennyek országában. And then, in the beginning of the 4th chapter. I may not be able to find this verse. Anyway, I'm going to paraphrase the verse. Krishna says, it doesn't make any difference whether you win, because if you win, then you're going to enjoy the kingdom here. And if you lose and you get killed in the battlefield, then you'll go to the heavenly planets or you'll go to a better abode. So you have no reason not to fight. Most nem fogom tudni megtalálni a verset, de akkor összefoglalom, hogy Krishna mondja, hogy teljesen mindegy, hogy nyersz vagy veszítesz, mert ha nyersz, akkor földi királyságot fogsz élvezni, ha pedig veszítesz, akkor pedig a mennyekbe fogsz kerülni, szóval így is úgy is jól jár. So this is your friend? Okay. So this is the principle. Ez az elv. This is the principle. Ez az elv. We're not trying to, defeat the material energy. It's not possible. Nem próbálkozunk azzal, hogy legyőzzük az anyagi energiát, mert ez lehetetlen. As long as we're trying to defeat the material energy, then we'll fail every time. Amíg mi csak próbálkozunk legyőzni az anyagi energiát, addig mindig el fogunk bukni. But Krishna is in charge of the material energy. De Krishna, ő irányítja az anyagi energiát. And if Krishna tells the material energy to back off, és Krishna mondja meg az anyagi energiának, hogy hátráljon, then we can get free from that pain that's caused by the material energy. Akkor az anyagi energia által okozott fájdalomtól meg tudunk szabadulni. Therefore he's saying, oops, took my finger out of the wrong verse. Therefore he's saying, ezért azt mondja, he will surely be promoted to the stage of pure Krishna consciousness. Minden bizonnyal felemelkedik a tiszta Krishna tudat síkján. And another point that's very, very important that comes out in a couple of verses before. Egy másik nagyon fontos dolog, ami előbukkan néhány verssel ezelőtt, where Krishna says that one who is wise should not unsettle those who are fully engaged in material activities. Akkor Krishna mondja azt a dolgot, hogy aki okos, bölcs, megfontolt, annak nem szabad megzavarnia azokat, akik az anyagi tettekben vannak elmerülve. Sometimes when the devotees read this verse and take it out of context, they think, oh yes, we shouldn't unsettle them, so why should I preach? Akkor amikor bakták, akkor ezt nem a szövegkörnyezettel együtt értelmezik, hanem csak kiragadják, akkor úgy gondolhatják, hogy ó, igen, akkor nekem most miért kéne prédikálnom. I'm following Krishna's instruction by not preaching. Én csak Krishna utasítását követem azáltal, hogy nem prédikálok. Because he says here not to unsettle them, don't disturb them. Mert itt mondja Krishna, hogy nem szabad őket zaklatni, vagy nem szabad őket megzavarni. In fact, he says it twice in four verses. Igazából 4 versen belül kétszer említi ezt a dolgot. In verse 26 he says, do not disturb the minds of the ignorant men,
attached to the fruitive reaction, results of prescribed duties. 26. versben mondja, hogy a bölcs ne zavarja meg a tudatlanok elméjét, akik az előírt kötelességek gyümölcséhez ragaszkodnak. And then 3 verses later he says, the ignorant fully engaged in material life become attached, but the wise should not unsettle them. És a 29. versben 3 versre később mondja, hogy az ostobák az anyagi természet kötőrűtől megtévesztve anyagi tettekbe merülnek. That's good food for one who doesn't really want to preach. De mégsem szabad őket megzavarni, szóval ez egy nagyon jó táptalaj, vagy egy ilyen kifogás azoknak, akik nem akarnak prédikálni. So then here, but Prabhupada clarifies in the purport to verse 29. De a 29-es vers magyarázatában Prabhupada tisztázza a dolgot. In the last purport, last paragraph, Az utolsó bekezdésben he says, men who are ignorant cannot appreciate activities in Krishna consciousness. a tudatlanok nem képesek méltányolni a Krishna tudatú tetteket, And therefore Lord Krishna advises us not to disturb them and simply waste valuable time. ezért az Úr Krishna arra utasít bennünket, hogy ne zavarjuk őket, ne vesztegessük az időnket But fölöslegesen. the devotees of the Lord are more kind than the Lord. Az Úr baktái azonban még nála is kegyesebbek. Shall I repeat that? The devotees of the Lord are more kind than the Lord. Az Úr baktái azonban még az Úrnál is kegyesebbek. Because they understand the purpose of the Lord. Mert megértik az Úr szándékát. Consequently, they undertake all kinds of risks, Emiatt aztán vállalnak minden veszélyt, even to the point of approaching ignorant men még azt is, hogy oda mennek a tudatlanokhoz, to try to engage them in the acts of Krishna consciousness, és megpróbálják rávenni őket a Krishna tudatú tettekre, which are absolutely necessary for the human being. amelyek feltétlenül szükségesek az emberi lény számára. So I'm going to tell you a story. Elmondok egy történetet. I was on a morning walk with Srila Prabhupada. Egy reggeli sétán voltam Srila Prabhupáddal, January 3rd, 1973. 1973. január 3-án. It's second, third, fourth. And you can hear it. It's on the lecture. It's on the morning walk. És ott van megvan a felvételek között, meg lehet And hallani. there was sometimes there would be a lull and Prabhupada wouldn't say anything. És akkor néha így csak akkor mentünk, és Prabhupád nem mondott semmit. So sometimes we would say something to try to get Prabhupada to talk. És akkor mi szólaltunk meg, és próbáltunk mondani valamit, hogy Prabhupádot beszédre bírjuk. So I had this idea in my mind. I wanted to ask Prabhupada this question. Akkor ott volt a fejemben ez a gondolat, és meg akartam kérdezni So Prabhupádot. I said, we were walking along, we and I was sétáltunk. just behind Prabhupada. And it's like Srila Prabhupada, and he stopped. All of a sudden he turned around, and I had to, I had to like, not to bump into him, I had to like just stop quickly. És akkor így pont mögötte voltam, és akkor megszólítottam, hogy Srila Prabhupád, és Prabhupád megállt, visszafordult, és akkor nekem is így meg kellett állnom, hogy nehogy beleütközzek. And I said, Srila Prabhupada, is the pure devotee more merciful than Krishna? Megkérdeztem azt, hogy Srila Prabhupád a tiszta bakta, ő kegyesebb Krishnánál? And of course my voice was, Srila Prabhupada. Persze a hangom így volt. Because it was, speaking in front of Prabhupada was very, it was heavy. Prabhupád előtt megszólalni, ez nagyon kemény volt. And he turned to the person who was holding the mic, he said, what did he say? És odafordult ahhoz a személyhez, aki tartotta a mikrofont, és mondta, hogy mit mondtad? And then I went, it's Srila Prabhupada. És akkor így próbáltam mondani. Pure devotee is more merciful. And then Prabhupada said, what did he say? És Prabhupád megint kérdezte, hogy mit mond? Finally the secretary said, he asked whether the pure devotee is more merciful than Krishna, Srila Prabhupada. És akkor mondták, hogy hát azt kérdezte, hogy egy tiszta bakta kegyesebb Krishnánál, Srila Prabhupád. This close, or this far away, Prabhupád ilyen közel volt He a looked me right in Prabhupád. his eyes and he smiled really big and he said, oh yes. És akkor így belenézett a szemembe, és akkor így fülügelt a And szájam, at és that folyton, és moment, mondta, hogy ó igen. I just melted into the ground, És abban a pillanatban csak így beleolvadtam a földbe. Because it was obvious that Prabhupada was pleased with the question. Mert nyilvánvaló volt, hogy Prabhupád elégedett volt a And he started kérdéssel. going on and on, he started talking. We were standing right there. Usually we would move and talk. We were standing right there. És Prabhupád akkor csak elkezdett beszélni, és akkor ott egy helyben álltunk, pedig általában And menni he said this very thing. He said, Arjun, he wanted to save them. Krishna wanted to kill them, but Arjun, he wanted to save them. He was more merciful than Krishna. És akkor mondta, hogy tudjátok, Arjuna meg akarta őket menteni. Szóval Krishna meg akarta őket ölni, Arjuna meg akarta őket menteni. Arjuna kegyesebb volt He said Krishna. Arjun was actually a soft-hearted Vaishnava.
Arjuna igazából egy nagyon puha szívű vajsnava volt. He was not a coward. He was really feeling compassion for those persons who were going to be killed. Ő igazából együttérzést tapasztalt azok iránt, akiket meg akartak ölni, vagy akik. And then he talked about Maharaj Ambarish and Durvasa Muni. Ambarish Maharajról, aztán Durvasa Muniról is beszélt. And that was really nectar for us because he hadn't published that book yet. És ez igazából nektár volt a füleinek, mert akkor még nem adtuk, vagy nem volt kiadva az a könyv. So we were hearing something we hadn't heard yet. Olyan dolgot hallottunk, amit még azelőtt nem hallottunk. And then, we went on and we went back to the temple and Prabhupada sat down to give Bhagavatam class. És aztán visszamentünk a templomba, és leültünk, hogy Prabhupada Bhagavatam leckét tartson. And Prabhupada started talking about the same subject. És Prabhupada ugyanerről a témáról kezdett el beszélni. He kept going on and on and on about this subject. Csak mondta ugyanezt a témát. And I was just in complete ecstasy because I knew that means I knew I had pleased Srila Prabhupada. És én pedig teljes extázisban voltam, mert ezáltal tudtam azt, hogy elégedetté tettem Srila And all of Prabhupádot. that went very deep into my consciousness. És mindez nagyon mélyen beleivódott a tudatomba. Because I was very receptive. I was the one who asked the question. He was talking directly to me, and it was so nice. És akkor ugye én tettem fel a kérdést, és közvetlenül nekem is válaszolt, annyira csodálatos volt. So that's the principle. Ez az elv. We don't have to be afraid. Nem kell, hogy féljünk. We don't have to be in anxiety about anything. Nem kell, hogy semmi miatt aggódjunk. That's what Krishna promises us at the end of the Gita. Bhagavad Gita végén Krishna ezt megígéri a számunkra. If you just surrender to Krishna and try to serve him and try to please him by preaching Krishna consciousness. Úgyhogy csak meghódoltok Krishnának, és próbáljátok őt elégedetté tenni, próbáljátok őt kielégíteni azáltal, hogy prédikáljátok a Krishna tudatot. And here's what I perceive. Stop me if I'm wrong. És akkor én ezt így gondolom, vagy így fogom föl, persze állítsatok meg, hogyha rosszul gondolom. Right now I'm probably with the newest devotees in the temple. Am I? Jelenleg azt hiszem, hogy a legfiatalabb baktákkal vagyok, többé-kevésbé itt, akik a Not templomban all of vannak. you may be the newest, but you're all generally, in a general sense, the newer devotees. De úgy egy általános értelemben akkor ti vagytok az új bakták. Well, what I want to tell you from my own heart is that you should understand how important your role is. Ezt a szívemből szeretném nektek elmondani, ezt a dolgot, hogy megértsétek azt, hogy milyen fontos szerepet töltötök be. The role of the new devotees is particularly important. Egy új baktának a szerepe az kifejezetten fontos. And you'll find out. If you stay, as I pray all of you will. És hogyha maradtok, ahogy én imádkozok, hogy remélem, hogy mindannyian fogtok And maradni. when you see someone new come in, after you've been here for a while, Mert hogyha láttok újakat jönni, azután, hogy ti már itt vagytok egy then ideig, you'll realize what I'm saying. Because when a new person comes in, everyone becomes enlivened. It encourages everyone. mert akkor majd fogjátok érteni, hogy miről beszélek, mert amikor egy új ember jön, akkor az mindenkit így felvillanyoz, mindenkit felvidít. This is what makes devotees. Ez az, ami új baktákat behoz. If the whole community, when they see a new person coming, then their hearts go to them and they try to take care of them, protect them. Hogyha a közösségbe, akkor jön egy új bakta, akkor az egész közösségnek megolvad a szíve, vagy így a szívből akkor próbálnak neki segíteni, próbálnak gondját viselni. Give them pure love, pure care. Akkor próbálnak neki tiszta törődést, tiszta szeretetet adni. And from within the heart, Krishna is so pleased with that, És a szívén belül Krishna annyira elégedett ezzel, that he gives you everything. hogy ő meg fog adni mindent. That's the secret. Ez a titok. Therefore, it was Krishna's arrangement that we had this verse that talks about in the beginning of Krishna consciousness. We may not be able to always follow everything. Ezért ez Krishnának a kegye volt, hogy pont ennél a versnél vagyunk, ahol Krishna arról beszél, hogy lehet kezdetekben akkor nem fogunk tudni mindent megfelelően követni. And how to deal with that. És hogy ehhez hogyan viszonyuljunk, hogy ezt hogyan kezeljük. Perfect. Tökéletes. Perfect subject. Tökéletes tény. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, I just did my quota on the chair. So, are there any questions, Vannak esetleg kérdések? comments?
kiegészítése, objections, ellenvetések, correction. kijavítások. Yes, sir. Van egy ilyen idéző gyors kérdésem, amikor megpróbálom megnyitni a szívemet, érzem, nagyon sok szennyeződés van benne. Akkor amellett, hogy megnyílik ezzel, amit szeretnék kiengedni, feljönnek ezek a rossz tulajdonságok is, és nagyon sokszor az attól félek, hogy ezek meg tudják mérgezni azt a hangulatot. És ezt érzem, mások annyit is érzik, hogy nyitok fel is. Mi a kérdés? Ezt hogyan tudunk kezelni? Hogyan tudom úgy kinyitni egy csapot, hogy ne rossz jöjjön bele? So when I open my heart, then I feel that many bad qualities or dust is coming out also, and it is disturbing for others, maybe. And how can I open the tap in such a way that it won't disturb others? You know, when you clean a room, Tudod, amikor tisztítasz egy szobát, usually people just kind of dust and sweep the floor like that. általában emberek csak így törölgetnek egy kis port, felmossák a szobát And és. I'm sure you have this in Hungary. In America we call it spring house cleaning. És biztos itt is van ilyen, de Amerikában úgy hívjuk, hogy tavaszi nagy takarítás. Where once a year you just take everything out, dust, everything. And when you're doing that, I mean there's just so much dirt and dust that comes out. És ugye, amikor az ember mindent levesz, mindent elővesz, mindent megmozgat, és akkor mindent kitakarít, de ez alatt annyi minden kosz előkerül. That's what we're doing. Mi ezt csináljuk. Spring house cleaning. Tavaszi nagy takarítás. And when you spring house clean your heart, then all kinds of things are going to come out. És amikor a szíveden végzed ezt a tavaszi nagy takarítást, akkor annyi fajta csúnya dolog fog But kijönni. you should always remember, we're all doing the spring house cleaning here. That's what this place is. De emlékezned kell arra, hogy itt mind ezt csináljuk, ezt a tavaszi nagy takarítást, és ez a hely ez erre van. You know, so it doesn't disturb, actually. Szóval ez nem zavaró. Because all of us know what's going on here. Mert mindannyian tudjuk, hogy mi történik. We're in a spiritual hospital, Egy lelki kórházban vagyunk, and we're trying to get well. és próbálunk jobban lenni. It's not disturbing. It's not disturbing to Krishna, it's not disturbing to any Vaishnava. Nem zavaró Krisnának, és nem zavaró egy Vaisnavának sem. So once you actually understand that, and cross over that fear, Amikor ezt megérted, és át tudsz lépni ezen a fajta félelmen, and actually find the devoted, you can't be close to everyone. Nobody can be close to everyone. szóval, hogy nem kerülhetsz közel minden egyes baktához, mert nem mindenki van közel hozzá. But among the Vaishnavas, you find some Vaishnavas that you can trust, De a Vaisnavák között tudsz találni olyan szemét, akiben tudsz that you bízni, can open your heart to, akinek ki tudod nyitni a szívedet, that you can inquire confidentially from. akitől őszintén, bensőségesen tudsz kérdezni. And when you find that, then your devotional service elevates. És amikor ezt megtalálod, akkor az odaadó szolgálatod az növekedni fog. What is that? Grinati prati grinati. Guyam prakriti ashtati. Kujam akinti pricsati. Guyam apyati prachati. Punkté bócsinati. Yes. This is in the flow of advancement in Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat fejlődésének a vonala, iránya vagy folyamata. When you begin to do that, when you begin to reveal your heart, and we begin to inquire confidentially from others, that means the flow of love is beginning. Amikor tudsz másoknak őszintén beszélni, és meg tudsz bensőségesen hallgatni másokat, ez azt jelenti, hogy a folyamat beindul, és ez a szeretet ez elindul. And in the mind we may think that's something negative. És az elmébe lehet, hogy azt gondoljuk, hogy ez valami negatív dolog. But if you're careful, and if you choose properly, and if you reveal your heart to the right persons in Krishna consciousness, then you open, your heart opens and it becomes broader. It's able to fit more people, more souls inside. De hogyha okos vagy és intelligens, és a megfelelő személyeket megtalálva nekik föltárod a szívedet, akkor azt fogod tapasztalni, hogy a szíved kinyílik, és sokkal több embert be tudsz fogadni, sokkal többen elférnek majd belőle. Durina yevaram karma, buddhi yogad dhananjaya, buddhao sharanam anvajja, kripana,
Pala Hetava. This is a very important verse. Ez egy nagyon fontos vers. Durina Yava Karma. I think the second chapter, I think, no? Második fejezetben. Yeah. 249. 249. 249. Durina Yavadam Karma. Buddhiyoga Dhananjaya. Chapter 2, verse 49. Második fejezet 49-es vers. Durina Yavadam Karma. Buddhiyogad Dhananjaya. Buddhau Sharanam Anvichja. Kripana Palahetava. O Dhananjaya, keep all abominable activities far distant by devotional service, and in that consciousness surrender unto the Lord. Those who want to enjoy the fruits of their work are misers. Ó Dhananjaya, az odaadó szolgálat erejével tarts távol magad minden emberhez nem méltó tettől, és ebben a tudatban hódolj meg az Úr előtt, akik élvezni akarják munkájuk gyümölcsét, valamennyien fösvény. So this word kripana means miser. Another way of saying it is small heart. The heart is small. Ez a kripana, ez a szó azt jelenti, hogy fösvény, más szavakkal úgy lehetne ezt leírni, hogy kicsi szíve van. It can't accommodate very many people. It can't give love to very many people. It's only for me. Nem tud befogadni más személyeket, nem tud szeretetet adni másoknak, csak magáért van. Or for one or two other persons. Vagy csak egy-két másik személyért. Right. So here Krishna says, keep abominable activities distant from you by devotional service. In other words, when you're performing devotional service, automatically, in separate endeavor, you're not doing something abominable. Szóval Krishna azt mondja, hogy az odaadó szolgálat erejével tarts távol magad minden emberhez nem méltó tettől, azaz azt jelenti, hogy pusztán azáltal, hogy az ember odaadó szolgálatot végez, akkor automatikusan távol van tartva a nem kívánatos tettektől. So now notice how interesting this is. He says, keep all abominable activities by devotional service. That means you're doing devotional service. You're already surrendered. Ugye vegyük észre, hogy ez mennyire fontos. Szóval mondja Krishna, hogy az odaadó szolgálat erejével tarts távol magad minden emberhez nem méltó tettől. But then he says, and in that consciousness surrender to the Lord. És mondja, hogy ebben a tudatban hódolj meg az Úr előtt, szóval ott van a meghódolás. So surrender isn't a one-off thing. It isn't something that you do once. Az meghódolás az nem egy ilyen egyszeri dolog, az nem egy olyan dolog, amit egyből meg tud tenni valaki. You have to keep surrendering. A little more, a little more, a little more. And as you do, your heart broadens. Az embernek a meghódolást folyamatosan kell végeznie, lépésről lépésre, egyre jobban és jobban, és hogy ezt teszi, akkor egyre jobban kinyílik, nagyjá változik a szív. And this fear that keeps us from opening our heart. És ez a félelem, ami meggátol minket abban, hogy kinyissuk a szívünket. That prevents us from being spontaneous to one another. Ami meggátol minket abban, hogy spontán tudjunk viselkedni másokhoz. If the door gets opened, akkor kinyílik az ajtó. Free from fear, then you can. That's what creates a blissful spiritual atmosphere. És ez az a lényeg, hogy az ember megszabadul a félelemtől, és ez az, ami létrehoz egy ilyen örömteli, boldog lelki atmoszférát. So please, open your heart. Akkor kérlek, nyisd ki a szíved. Let Krishna in. Engedd be Krishnát. Then you can preach. Akkor tudsz prédikelni. Really preach. Őszintén, And igazából. you can touch people deeper. És meg tudsz mélyebben érinteni embereket. And that's needed in this temple. That's needed. És ebben a templomban erre lesz szükség. Everywhere is needed. Mindenhol szükség van rá. Okay? Rendben? Got it? Megvan?
whether you can do it, but we just read, even if you can't do it in the beginning, don't resent the principle, accept the principle that you have, that's what you have to do, and just keep trying. És még hogyha, ugye erről olvastunk az előbb még, hogyha nem is vagy képes arra, hogy ezt csináld, akkor csak az a lényeg, hogy ne válj ellenségessé, vagy ne utasítsd el ezt az elvet, és akkor csak folytasd a folyamatnak a végzését. That's how you become eligible. És így válsz képesítetté. And the devotee thinks it's a small price to pay. És így bhakta mindig úgy gondolkozik, hogy ez egy nagyon kicsi ár, amit fizetnie kell. The inconvenience. Az a fajta nehézségvállalás, vagy kényelmetlenség. That I have to tolerate before I'm actually, fully surrendered and fully open and fully pure and all of that. Mielőtt ugye az ember teljesen meghódol, teljesen nyitottá válik, teljesen eléri ezt a szintet. Fully able to follow. Teljesen képessé válik a követésre. Don't worry about that. Just try sincerely. Csak próbáld őszintén. Don't think about defeat. You will never be defeated. Sose gondolj a vereségre, sosem leszel legyőzve. There is no defeat in Krishna consciousness. A Krishna tudatban nincsen vereség. If you're trying to serve Krishna, even the most insignificant thing you do is pleasing to Krishna. Csak próbálsz Krishna tudatban tevékenykedni, akkor a legjelentéktelenebb dolog is elégedetté fog tenni a Krishna tudatban. Okay? Okay? Hare Krishna. I got to get off the seat. Fel kell állnom most már. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada. Gopika Niranda. Hare Krishna. Később Bharati Maharaj. Hare Krishna. Samaveda Bhakta.